Szia! Üdvözöllek ebben a jóga videóban. Kérlek, helyezkedj el kényelmesen, keresztezett lábú ülésben, nyugodtan, akár meg is emelheted a fenekedet, hogyha jól esik. Vállakat dolgozd hátra, az állad legyen párhuzamos a talajjal, nyújtózkodjál meg felfelé fejtetővel, lefelé pedig az ülőgumokkal. Így van egy jól eső nyújtózás a gerincedben. Csukd be a szemeket, és csak érkezz meg a jelen pillanatba. Érkezz meg az itt és mostba. Hozd az egyik kezedet a szívedre, másik kezedet a köldöködre, picit kapcsolódjál önmagaddal, és kapcsolódj a légzéseddel. Érezd, ahogy a tenyerek emelkednek és süllyednek minden egyes be- és kilégzésre. Figyeld meg a levegő útját, ahogy az orrodon át beérkezik, megtölti a mellkasodat, megemeli a bordakosarakat, esetleg a hasfaladat, feltölti minden egyes kis sejtedet, majd visszafelé távozik a levegő. Süllyed a hasfal, süllyed a bordakosár, és puha meleg levegő hagyja el az orrjáratokat. Csak lélegezz, figyeld a légzésed, figyeld az áramlását, a természetét, a ritmusát. És a légzésed által érkezz meg az itt és mostba, hiszen a légzésed az, ami a jelenben történik. Majd kezd el tudatosítani ezt a légzést, minden egyes belégzés legyen ugyanolyan hosszú, mint a kilégzésed. Ha kell, számolj magadba, és próbáld meg tartani ezt a légzést végig az egész óra során, majd mozgasd át magad úgy, ahogy neked jól esik, figyelj befelé, figyelj a testedre, a jelzéseire, a rezgéseire. Megállítod a mozgást középen, belégzésre fölnyújtózol a két kezeddel, zárod a tenyereket, és kilégzésre hozod őket a szíved elé imatartásba, csukott szemmel figyeld meg, hogy a két tenyér összeér. Lélegezz! Következő belégzésre nyisd a kezeket, kaktusztartásba, nyisd a mellkast, kilégzésre gömbölyítsd a hátad és hozd előre a kezeket. Belégzés nyit, és kilégzés gömbölyét hozod előre a kezeket. Érintenek az alkarok. Belégzés nyitod, és kilégzés gömbölyíted a hátad. Belégzés, kilégzés, belégzés, megtartod, lélegzel tovább, marad a mellkas nyitva, és a következő kilégzést is megtartod, alkarok összeérnek, gömbölyít tehát, közben lélegzel, majd óvatosan csak leengeded a kezeket, egyenesíted a hátadat, hátraforgatod a vállakat, finoman, puhán. Majd indítasz egy fejkörzést egyik irány, másik irány. Jól mozgasd bele a nyakadat, próbálj meg fejtetővel minél nagyobb kört leírni, majd döntsd a fejedet jobbra, a bal válladat told le, és a jobb kezedet tedd a bal füledre, ne told lefelé, csak hagyd, hogy ránehezedjen a súlya. Majd forgasd lefelé a fejed, tekinteteddel, mintha a térdedet keresnéd, így hátul is megnyújtózik a nyakad. Majd görgesd át a bal oldalra a fejed, hozd a bal kezedet a jobb füledre, jobb válladat told lefelé, akár a kézujjak is lenn lehetnek a talajon, hát egyenes, nyújtózik a nyak. Majd forgasd le a tekintetet a térdedre. Hagyj lecsúszni a kezed, görgesd át a fejed egyik irány, másik irány. Majd told bele az álladat a szegycsontodba, a két kezedet kulcsold, és tedd a fejed tetejére. Most se told lefelé a fejedet, csak egy picit nyújtózom meg a nyakad hátsó része.
Belégzés, emel a fej, és kilégzésre hátra engeded, maradnak a kezek kulcsolva a tarkon, vagy a fejen. Picit nyitod az állad, nyitod a torokcsakrád. Belégzésre újra vissza középre, megnyújtózol felfelé. És kilégzésre leteszed a jobb tenyeredet, bal kéz nyújtózik. Bal fenekedet próbáld letolni a talajba, kézujjakkal pedig próbálj meg minél messzebbre nyújtózni. Belégzésre emelkedsz föl, és kilégzésre bal kezed a talajon, jobb kezed nyújtózik. Jobb kézujjakkal próbálj meg minél messzebb nyúlni, miközben a feneked bal oldalát tolod le a talajba. Belégzés újra közép, és kilégzésre hátra viszed a kezeket, hátul kulcsolod a kézujjakat, nyitod a mákast, vállakat hátra viszed, és fektetett nyolcasokat próbálsz meg lerajzolni a kezekkel hátul. Könyököket próbáld egyenesíteni, tenyértöveket közben összetolni. Megállítod a mozgást, előrehozod a kezeket, vállakat újra átmozgatod egy picit. Lemozgatod a terheket róla. Majd megállítod a mozgást középen, belégzés, nyújtózol fel, és kilégzésre előre dőlsz, amennyire csak tudsz, előre nyújtózkodsz a kezekkel. Elsétálsz először jobbra, jobb térded irányába, megnyújtózkodsz így is, majd visszasétálsz középre, és átsétálsz a másik oldalra. Nyújtózz bele, lélegezz, figyeld a be- és kilégzéseket, majd sétálj vissza újra középre, nyújtózkodj előre, amennyire csak tudsz, majd sétálj vissza a kezekkel, egyenesítsd a hátadat, és fordulj át egy 4 kézláb tartásba. Tenyerek a vállak alatt, térdek a medence alatt helyezkednek el. És jól esően mozgasd bele magad, úgy, ahogy most neked jól esik. Majd lassan állítsd meg a mozgást, belégzésre humorítod a hátadat, emeled a fejedet, kilégzésre gömbölyíted a hátat, és megnézed a köldököt. Belégzés nyit a mákas, és kilégzésre gömbölyíted a hátat, tolod el magad. Mozgasd át jól az egész gerincedet, derékból indítod a mozgást, és mindig a fejed az utolsó, ami mozdul. Majd megállítod a mozgást középen, lábujjakat összeérintett hátul, térdeket nyithatod, ha jól esik. Hátra csücsülsz a sarkakra, előre nyújtózkodsz a kezekkel, amennyire csak tudsz, és megpihensz egy kis baba pózba. Emeled a fejedet, megtámaszkodsz az ujjbegyeken, és elsétálsz először az egyik oldalra, a kézujjakkal. Megnyújtod az oldalad. Itt is addig sétálj, ameddig jól esik, majd sétálj vissza középre, és sétálj át a másik oldalra. Nyújtózkodj itt is bele, lélegezd át. Majd sétálj vissza a tenyerekkel középre, nyújtózkodj meg egyenesen, nyújtsd meg a gerincet egyenesen, tengelyesen. Majd óvatosan told ismét fel magad asztaltartásba. Mozgasd át magad úgy, ahogy most neked jól esik, mehetnek nyugodtan a csípőkörzések. Egyik irány, másik irány. Majd lassan állítsd meg a mozgást, forgasd ki a jobb lábszáradat, jobb tenyér marad lenn a talajon, bal lábadat hátra nyújtod, és a bal kéz nyújtózik fölfelé. Majd hátra vezeted a bal kezed, megfogod az ellentétes csípőt, derekat, combod, amit elérsz. Nyitod fölfelé a mákast, nyitod hátra a válladat. Ismét felnyújtózkodsz az ég felé, majd megnyújtózkodsz a füled mellett. Megnyúlik az egész bal oldalad. Próbálod a bal talpéledet beletolni a talajba. Majd óvatosan visszafordulsz 4 kézláb tartásba.
Picit átmozgatod magad, ahogy neked jó most. Megállítod a mozgást, és kiforgatod a bal lábszáradat. Hátra nyújtod a jobb lábadat, jobb talpa talajon, és a jobb kéz nyújtózik felfelé. Nyújtózz jól bele, majd vidd hátra a kezedet, fogd meg az ellentétes csípőt, derekat, combod. Lélegezz, nyit a mellkas, nyit a váll. Felnyújtózik a jobb kéz, és megnyújtózkodsz a füled mellett. Megnyújtod az egész jobb oldalad. Lassan visszahelyezkedsz egy asztaltartásba, 4 kézlábtartásba, és ismét jól esően átmozgatod magad. Megállítod a mozgást, és a tenyerek fölött a vállakat viszed körkörösen. Mozgasd bele jól a csuklódat. Próbálj meg minél nagyobb kört leírni a vállakkal, majd forgasd kifelé a kézujjakat a szőnyeg hosszabbik oldala felé, és csak jobbra-balra ringasd át a vállakat, majd ha jól esik, akkor mehet körkörösen is. Megállít a mozgás, és visszaforgatod a kézujjakat magad felé, hüvelykúj kifelé néz, és előre-hátra átringatod magad. Majd visszaforgat a tenyér, jobb kéz jön kézhátra, tenyér felfelé, és előre-hátra ismét átringatod. Próbáld meg a könyöködet egyenesen tartani. Visszaforgatod a jobb kezed, jön a bal kéz. És itt is átmozgatod előre-hátra. Figyelj, hogy a könyököd egyenesen maradjon. Visszaforgatod a kezedet. Hátra csücsülsz a sarkakra, kézujjakat összefonod magad előtt, és átmozgatod szépen a csuklókat, akár gyorsan, akár lassan, csak forgasd át őket, ahogy jól esik, majd rázd le a kezeket. Belégzésre nyújtózkodj fel mind a 2 kezeddel, és kilégzésre bal kéz előre, jobb kéz hátra nyúlik. Megfoghatod a térdedet, pici csavarás, lélegzel. Belégzés újra felnyújtózol, és kilégzésre jobb kéz elő, a bal kéz hátul. Lélegezz, gerinc egyenes, légzésed egyenletes. Belégzés újra felnyújtózol, kilégzésre hozod a kezeket a szíved elé, imatartás. Belégzés kaktuszban nyitod a kezeket, kilégzés jobb kéz fent, bal kéz alul kulcsol. Belégzés emel a 2 kéz, kilégzés hozod le őket. Belégzés nyit a mellkas, emel a 2 kéz, és kilégzés lehozod. Belégzés, és ki. Emel, és visszaenged. Utolsó. Belégzésre nyitott kaktuszba a karokat. Kilégzés bal kéz fent, jobb kéz alul kulcsol. Belégzés emel, és kilégzés visszahoz. Emel, és vissza. Belégzés, kilégzés. Belégzés, és kilégzés. Még egy utolsó. Nyitod a karokat, és csak leengeded őket szépen, átmozgatod a vállakat, ahogy jól esik. Hogy visszafordulsz egy 4 kézláb tartásba, tenyereket beletolod a talajba, lábujjakat gördíted hátul, próbálod a kézujjakat is beletolni a talajba, és kilégzésre feltolod a fenekedet lefele néző kutya, átmozgatod, jobb lábhajlít, bal lábhajlít. Legyen legalább egy csípőszéles terpesz a 2 lábad között. Próbáld meg a kézujjakkal is eltolni magad, amennyire csak tudod, majd állítsd meg a mozgást. Sarkakat told lefelé, térdeket hajlítod, csípő felfelé billenik, hát egyenes, és a tenyereket tolod teljesen bele a talajba, a kézujjak alatti párnácskákat is. Nyakad laza, köldököt beszippantod, és lélegzel.
leteszed óvatosan a térdeket, és kilégzésre hátra csücsülsz a sarkakra, egy babapózba. Akár összerakhatod a két tenyeredet, rárakhatod a fejedet is. Ez egy kényelmesebb babapóz. És lélegzel. Egyenletes be- és egyenletes kilégzés. Segít most is, számolj magadban. Lassan újra told fel magad, 4 kézlábtartás, majd onnan csak fordulj át valamilyen kényelmes úton, módon a fenekedre, egy keresztezett lábú ülésbe. Belégzésre nyújtózkodsz fel a kezekkel, kilégzésre hozod a kezeket a szíved elé, imatartás. Belégzésre előre tol a két kéz, kilégzésre jobb kéz megy hátra, belégzésre nyújtod a gerincedet, és kilégzésre leteszed a jobb kezedet a feneked mögé, bal kezedet pedig előre, vagy a két lábad elé, vagy pedig megfoghatod az ellentétes térdedet kívülről. Belégzés felnyújtózol, kilégzés szív elé, belégzés előre tol a két tenyér, és kilégzés a bal kéz megy hátra. Belégzés nyúlik a gerinc felfelé, és kilégzésre leteszed a kezeket. Most a jobb kezeddel foghatod meg a bal térdet külső felét, ha jól esik, és szeretnél tovább csavarodni. Belégzésre visszajössz középre, és csak átmozgatod a hátadat, átmozgatod a gerincedet egy picit a csavarás után. Megállítod a mozgást, talpakat összeérinted, közel húzod magadhoz, és csak egy picit átmozgatod a térdeket, mint a pillangó a szárnyait reptetné. Hátadat próbálod egyenesen tartani, vagy megfogod a bokákat, vagy 3 ujjal megfogod a 2 nagy lábujjadat, vagy pedig alákulcsolsz a lábfejaknak. A lényeg az, hogy egyenes legyen a hátad, térdeket told lefelé, nyújtózz meg gerinccel felfelé, és picit mozgasd át úgy, ahogy neked jól eső, akár a szemeket is becsukhatod. Csak mozgasd bele magad. Majd a 2 kezed segítségével zárd a lábakat, talpakat talajon, hátul megtámaszkodsz a kezekkel, és billented mind a 2 irányba a térdeket. Egyik irány, másik irány. Picit kompenzáld le az előző csípőnyitó pózt. Helyezkedj el egy kényelmes ülőhelyzetben. Hozd az egyik kezedet a szívedre, a másik kezedet pedig hozd a köldöködre. Belégzés orron keresztül, és kilégzés a szádon át. Becsukhatod nyugodtan a szemedet, és próbáld meg elnyújtani a kilégzéseket. Orron át be, és a szádon át kilélegzel. Ha segít, akkor nyugodtan számolj magadban, 4 számolásig be, és 5 számolásig kilélegzel ilyenkor. Majd most már térj vissza a természetes légzésedhez. Újra figyeld, ahogy belégzésre emelkedik, kilégzésre süllyed a mellkas a tenyered alatt. És csak lélegezz, orron át be és orron át ki. Már nem irányítod a légzésedet, hanem csak hagyod megtörténni. Próbálj meg egy picit befelé figyelni, önmagadra figyelni. Lassan engedd le a kezeket, mozgasd át a kézujjakat, simítsd át a tenyereket, forgasd át a csuklókat. Majd hozd imatartásba a kezeket a szíved elé, dörzsöld össze őket, és hozd az arcod elé őket. Óvatosan nyisd a szemeket, nyisd a kézujjakat, engedd be a fényt.
majd hozd a kezeket a szíved elé imatartásba, és köszönd meg a mai gyakorlást önmagadnak, én is megköszönöm neked. Namaste!